Amikor fizikoterápiás kezelést kezdesz egy sérülés, gyulladás, fájdalom megszüntetése érdekében, meglepetéssel tapasztalhatod, hogy a panaszaid nemhogy enyhülnek, hanem még fokozódnak is. Na de miért fokozódik a fájdalom? Mit tegyél ilyenkor? Leállítsd a kezelést, vagy folytasd? Erről szól ez a film. Gyorsan szögezzük le az elején. A betegségek kezelése hozzáértést igényel. Ezt tanulja az orvos 6 évig az egyetemen, aztán még jó pár évig gyakornokként. Ám még az ő javaslatai sem mindig hozzák meg az eredményt. Ha te laikusként elkezdesz egy kezelést, akkor nagyobb az esélye annak, hogy valamit nem jól csinálsz. A hibákat elkerülheted, ha a panaszaid kezelését csak a kivizsgálást követően az orvos által javasolt, a betegségnek megfelelő módszerrel kezded el. Még ha így jártál is el, akkor is az első kezelések után panaszok fokozódhatnak, ami miatt általában nem kell megélni. Ha a diagnózisnak megfelelő kezelést megfelelő ideig és helyes módon alkalmazod, akkor annak következménye a gyógyulási folyamat megindulása. Ez pedig általában nem észrevétlenül történik. Olyan ez, mint mikor az álló hintát meglököd. Mozogni kezd. A kezelés által bejuttatott energiák hatására a betegséget ugyanígy kilendül az addigi álló dermed helyzetéből. Egymás után indulnak be a gyógyulást segítő folyamatok. Első lépésben többnyire a szövetek vérkeringése fokozódik. Ez a gyorsabb véráramlás pedig kimossa a gyulladás miatt felszaporodott méreganyagokat, vagy más néven toxinokat, és elviszi őket a hulladékra. A toxinok, azaz mérgek vérbe kerülése váltja ki a fájdalmak fokozódását. Ezek általában néhány kezelés után megszűnnek, mert idővel elfogynak a méreganyagok a beteg területen. Innentől a kezelések nem okozzák a panaszok fokozódását, és a kedvező hatások kezdenek előtűnni. Ha tehát biztos vagy abban, hogy a panaszodnak megfelelő kezelést megfelelő ideig és helyesen alkalmaztad, akkor a fájdalom fokozódása ne okozzon meglepetést. Ha jó kezeléssel ártani nem lehet, kezelj tovább nyugodtan. A fájdalmak 2-3 nap után csökkenni fognak. Ha azonban még 4-5 nap után sem enyhülnek, akkor fordulj a kezelést irányító szakemberhez, beszéljétek meg a panaszaid, és alighanem módosítani kell a kezeléssel. Azon, hogy elsőre nem találták meg az ideális módszert, kezelést, adagolást, nem kell csodálkozni. Ilyen az orvoslás. Az emberi test rendkívül komplex rendszer, és azt, hogy éppen mi hat majd rád a legjobban, sok mindentől függ, és nem látható 100% biztonsággal előre. A gyógyító munka nem más, mint szisztematikusan lépésről lépésre haladva megtalálni azt a kezelést, ami a számodra leginkább megfelelő. Ebben lehetnek kanyarok, amik néha jobbra, néha balra lendítenek, néha visszafordulnak. A kezelőorvosnak, a terapeutádnak ezekből a jelekből olvasni kell. Akkor tudnak segíteni neked, hogyha panaszaiddal, kérdéseiddel hozzájuk fordulsz. Hát ez persze bizalom kérdése. Az eddigiek alapján tehát a jó kezelésnek hatása van a testedre, és ennek első jele lehet, hogy a panaszaid fokozódnak. Ha ez csak átmeneti, akkor nincs teendő, folytasd nyugodtan a kezeléseket. Sok eset van azonban, amikor a panaszok fokozódását a rosszul megválasztott kezelés, a túlkezelés vagy a helytelenül végrehajtott alkalmazás váltja ki. Minden orvosi eszköznek megvan a felhasználási területe. Vannak állapotok, amire jó, másra meg nem. Hát ugyanúgy, ahogy például a villa nem alkalmas a leves kikanalazására, megevésére, vagy a kanállal nem lehet a pulykasültet feldarabolni. Általában a tájékozatlanság vagy a tudáshiány okozza a kezelés rossz megválasztását.
Például szomszédod mondja, hogy a lábfájását csökkentette a melegterápia, és most, hogy neked is fáj, te is alkalmazni kezded magadon. Hát igen ám, de a szomszédodnak a régi reumás panasza robbant fel, és a melegterápia, az izületi szalagok ellazítása pont megfelelő kezelés rá. Neked viszont kifordult a bokád, bevérzett, és ez okozza a feszülő fájdalmat. No, erre a meleg nem jó, sőt, fokozza a vérzést, növekszik a duzzanat, és a panaszaid is erősödni fognak. Ami tehát az egyiknek jó, nem biztos, hogy a másiknak is. Ezt úgy kerülheted el, hogy nem kezdesz önkezelésbe, öndiagnózis alapján, tájékozatlanul. Otthoni kezelést akkor kezdj, hogyha a panaszaidat már kivizsgálták, és egy hozzáértő személy javasolta neked a módszert. Megismertette veled azt is, hogyan kell alkalmazni az adott panaszra. Egy másik jellegzetes hiba a túlkezelés. Hát ezt tudod, hogy a túlzások egyébként is ritkán hasznosak, a fizikoterápiás kezelések többségében meg biztosan nem. A készülékek által beadott energia hatására megindulnak a gyógyulási folyamatok. A sejt energiatermelésbe, vagy a regenerációhoz szükséges fehérjék anyagok termelésébe fog. Ha egy kezelést túl rövid ideig alkalmazol, nincs ideje hatni. Ha pedig túl sokat, akkor leállíthatja ezeket a folyamatokat, sőt, akár kárt is okozhat. Gondolj például a napozásra. Ha több órára kifekszel a napra, akkor megég a bőröd. Ha 5 percre, akkor fel sem melegít. Jó hatása többnyire egy 20-30 perces napfürdőnek van. Ha például light laser kezelést csinálsz, és azt gondolod, hogy a javasolt 5 perc kezelési idő helyett most 30 percig tartod a lézersugarat egyetlen helyen, mert hát van időd, és hát úgyis megy a kedvenc sorozatod, most akkor hibázol. Ez egy tipikus túlkezelés. A túl nagy mennyiségű energia a napégéshez hasonlóan leállítja, károsítja a sejtműködést. Sok ideig kezeltél, de a hatása nulla, vagy még inkább ártott. A túlkezelés elkerülési módja egyszerű. Hallgass a hozzáértőkre. Annyi ideig alkalmazd, amennyit javasoltak. A több nem jobb, vagy nem mindig jobb. A fájdalom fokozódhat akkor is, hogyha egy kezelést rosszul hajtasz végre. Például terápiás ultrahangot folyamatosan és lassan mozgatni kell a kezelt terület felett. Ha egyetlen pontra tartod mozdulatlanul, akkor bár az előírt időt és intenzitást lehet, hogy betartod, az ultrahang energiája mégis egyetlen pontba sűrűsödik össze, ami akár károsíthatja a szöveteket. Hogyan kerüld el ezt? Hát, ennél mi sem egyszerű. Amihez nem értesz, azt ne csináld tudatlanul. Tájékozódj, mert megtanulható. Kérd a kezelőorvosod, fizikoterapeutád, de mindenképpen egy hozzáértő tanácsát arról, hogyan kell helyes módon végezni a kezelést. És aztán ezt tartsd be. Blogom írásaiból, filmjeimből segítséget kaphatsz ahhoz, hogy egy-egy kezelés kapcsán miket kell figyelembe venned, és mi biztosítja a kockázatmentes alkalmazást. Mindezt annak érdekében, hogy ne a panaszok fokozódását, hanem a kedvező hatásokat tapasztald meg.